Az Európai Unióba belépett 10 új tagország közül, elsőként Magyarország egyik államférfie, az 1990-es első demokratikus választás utáni miniszterelnök, Antal József részesült abban a megtiszteltetésben, hogy egy új épületet neveztek el róla az Európai Parlamentben. Méltóbb főhajtást el sem lehetne képzelni azon Európa részéről, amelyre Antal József az egész életművét építette. Privilégium ez, amely csak keveseknek adatik meg. Ez az életmű rövidsége ellenére is olyan tetteket tartalmaz, mint a Varsói Szerződés feloszlatásának kezdeményezése, a visegrádi együttműködés elindítása és a magyarországi jogállamiság megteremtése. Kiemelkedő személyiséget tisztelhetünk Antal Józsefben, mondta az Európai Parlament elnöke. A kor, amelyben élt, történelminek mondható, és ő, aki történész volt, szó szerint történelmet írt, és maga is történelmi alakká vált. Antal József készítette elő Magyarország csatlakozását Európához, de a csatlakozási kérelem benyújtását 1994. április 1-jét már nem érhette meg. Sajnos munkájának gyümölcsét élvezni nem adatott meg neki, fogalmazott a volt bajor miniszterelnök. Azt hiszem, halála Magyarország számára nagyon nagy veszteség volt. Olyasmi, mint Németországban Konrad Adenauer elvesztése, aki kancellárrá választása után 3 évvel távozott közülünk. Mádl Ferenc, aki több tisztséget is betöltött az Antal kormányban, a kormányfő beiktatásakor elmondott beszédét idézte fel. Akkor hangzott el, hogy Antal József lélekben 15 millió magyar miniszterelnökének tekinti magát. Különösen a határon túli magyarságnak adott ezzel hitet és erőt, hogy szülőföldjén is lehet magyarságához méltó életet élni, mert a haza felelőssége az alkotmányunk értelmében ennek támogatására is ki fog terjedni. A külföldi meghívottak közül Wolfgang Schäuble, német belügyminiszter egyebek között azt hangsúlyozta, hogy Antal József példamutató politikát folytatott olyan ügyekben, amelyek Európa más részén vérontáshoz vezettek, mindenekelőtt a kisebbségi kérdésben. Jacques Santer, az Európai Bizottság volt elnöke pedig, a magyar és az európai történelem kiemelkedő alakjának nevezte a néhai miniszterelnököt, akinek tevékenysége és élete referencia értékű az európai értékekért küzdő emberek számára. A magyar képviselők közül méltatta Antal József tevékenységét Surján László, aki népjóléti miniszterként tagja volt az Antal kormánynak, valamint Olajos Péter, a Magyar Demokrata Fórum EP képviselője. A konferencián Szájer József egy felhívást is megfogalmazott. Szeretném biztatni a magyar településeket, magyar iskolákat, hogy minél nagyobb számban kövessék az Európai Parlamentnek a példáját, és nevezzék el Antal Józsefről, erről a kiemelkedő európai politikusról, arról, aki Magyarország számára sok büszkeséget hozott az épületeiket és intézményeiket. A tanácskozáson részt vett özvegy Antal Józsefné is, aki úgy ítélte meg, a konferencia is igazolta, hogy Antal József rendszerváltoztató munkájának méltó helye van Európa 20. századi történelmében.